Látogatásunk igazi céljára. Ne felejtjük el, látta valaki esetleg az Egészséges Erotika című filmet? Látták, emlékeznek még rá? Hát Haumann Péternek volt egy óriási szerepe benne, mint TSZ elnök. Falládákat gyártott, lát a munkássága gyárban, és a férfiak pedig nézték kamerákon keresztül a hölgyeket, ahogy éppen átadtak. Na mindegy, ott hallottam ezt a elhíresült mondanádást, hogy milyen nap is van ma. A TSZ elnök szerint a következő volt az nap, a 20-án. Hölgyek és urak, augusztus 20! Kotmányunk ünnepe, mit tudom, amíg hozzászólna TSZ-en, Berkelt kisé sós. Na hát ennél az, hogy sokkal-sokkal több augusztus 20-a nekünk, de nem is, nyilván nem is fogok most belemenni egy történelmi elemzésbe, hanem hallgassanak meg egy olyan számot, ami ilyenkor elmaradhatatlan, és igaz, hogy a csapból is ez folyik, de mostanra már mindannyiunké a miénk, az Isten a Király című rokopera. Hogy távol vagy tőlem, és
Szóval én magam voltam béke szerepében, pedig Sári Évitát. Ehhez még nem volt szerintem soha szerencsénk valójában, ugye? Játszottál hát valaha is? Lát? Nekünk mindkettőnknek kimaradt, tehát ettől még nem tilos. Nem tilos így nekem, komolyan? Igen. Jó, hát egy jó pár évvel ezelőtt, egy jó 20-szal. Nem számít. 8 voltam. Ilyesmi nem számít. Ilyesmi nem számít. Maradok még én egy picit a színpadon. Komolyan? Hát ide az van írva. Ja, ja nem, hülyeséget mondtam. Elnézést, szőke vagyok, az mentség, nem? Persze, jó. Mindennek bocsánat. Nézőjön még. Jó, hát akkor jöjjön egy következő, egy szintén himnikussá várt dal. Nem is mondom se a címét, se a zenekar nevét, hiszen úgy is velem fogják énekelni. Reményeim szerint legalábbis. Rudi, tiéd a főszerep. Megvan? Ismerős? Annyi mindent kéne még elmondanom, s ha nem teszem, talán már nem is lesz rá alkalom, hogy elmeséljem, milyen jó, hogy itt vagyunk, s mint a régi jó barátok, egyet mondunk, s egyet gondolunk. Patak, mint az odébb rúgott kő, mint a fáradt vándor, ki némán enni kény, ki otthont, házat, hazát, nyugalmat már többé nem remél, és a lényeget még nem értetett, ha még nem éltél nehéz éveket. Történjen bármi, amíg élünk, s meghalunk, mi egy vérből halott vagyunk. Mint a leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hall a nagy világ, mint orba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol ránk, olyanok leszünk mi is nélküled, s már a lényeted, amíg nem éltél nehéz éveket, hogy történjen bármi, amíg élünk s meghalunk. Hát, ha most tudom is, hogy melyik dal jön. Most tudom, képzeljék el. Egy olyan dal következik, ami szintén beleillik ebbe a sorba, hogy egy picit ünnepi hangulatot teremtsünk itt ma délután. Szerintem egy ilyen műsorban nem maradhat ki a következő dal. Ezt Demjén Ferenc tette nagyon ismerté, és talán már tudják is, hogy melyik dalról van szó, a Honfoglalás című dal jön.
ez a föld a tiéd, ha elnéz vissza vár. Nézd rá, és lásd, csillagokra néz. Nézd rá, tova tűnt a régi szemed is. Hol a fák az égig érnek, ott megérint a fék. Tudod jó, hogy hova néz, de végül hazatérsz. És velem énekelni. Most jön mindjárt a refrénünk, hogy bátran be lehet hozzám kapcsolódni, jó? Vizekre elvezünk, jó? Van kedvük velem tartani egy kis következő időutazásra a 60-as évekbe? Hoztam ugyanis egy olyan dalt, ami nekem az egyik nagyon nagy kedvencem, és ez egy táncdalfesztivál nyertes dal, eredetileg Mari Zsuzsi énekelte, ma én fogom önöknek tolmácsolni, és mindig, amikor énekelem ezt a dalt, egyszerűen nem tudok más csinálni, csak 132 fogas mosolyjal mosolyogni, mert hogy olyan a szövege, olyan a mondani valója, hogy erre készteti az embert, és most tesztelni fogom önöket is, hogy vajon ezt a hatást váltja el ki. Jó? Hát akkor induljon a mama! Fenn a kisbaba először mondja, hogy mama! Ha nagy a bánata, szorul a hangja, hogy mama! Valami kell neki, amit elveri, mama! Anyuskám, anyuskám, ez így volt hajnalán. Ó, ó, itt voltam, baba, most már este 10 után jöhetek haza. De azért valami még maradt, akármi ponyodalom adom, akármi témakörbe jön és emény, de hozzád szaladok én. Ó, valami
a szép bajom, a szeme fel a nyomlana. Anyuská, anyuská, mi vagyunk bámulja. Az eső rácsorog, mama. Szeret-e, nem szeret, valaki mondja meg, mama. Anyuská, anyuská, én szerelmes vagyok, olyan szerelmes vagyok. Kezüket csókolom, itt vagyok ismét. Nem tudom, megnéznék, hogy ki csapta már esetleg a show a hátamat? Ki? Ki csapta. Ez úgy szokott lenni, hogy a fekete inkben nem jó ilyen... Hát ezt most ne nevezzük fizikai munkának, amit csinálok, ugye? De hát táncolni sem. Na, akkor azt mondom, hogy ne táncoljanak fekete inkben végig egy lacit. Szeretnék önöket most már tényleg kimozdítani a komfort érzetükből. Még próbálkozunk egy nagyon népszerű klasszikus számmal. Évi partnerem vagy ebben? Hát én szeretek veled énekelni, Mária Géza, úgyhogy nekem van. Mindenképp hallani szeretnék a közönség hangját, aztán utána, hogy ez megtörtént, már megyünk is tovább. Nem tovább, hanem külön. Szóval induljon el a szám, meglátják, fokozatosan belemelegszünk ebbe a dologba. Először a Neoton Familiától lehetett hallani, de hát ennek a számnak is a gyökerei azért Máté Péterhez vezetnek ám vissza. Indulhat is a zene. Jól mondom, lehet, hogy igen, a forgatót könyv szerint kell, hogy várj. És ezért várunk kezdéssel, mert benne van a címében. Muszáj egy kicsit várni, váratni a közönséget. Vagy pedig lehet, hogy más formátumban van a szalagon, mert ma már van ilyen mindenféle formátumok, hogy MP3, meg VMA, meg meghallott. Szemedben könnyek, haragszol rá, hogy el kell menjek, nem az én hibám. Kell, hogy várj, várj is meg, ne félj, újra visszajövök. Addig így, gyakra így szerez egy kis örömet nekem. Most megénekelhetjük önöket, jó? Nekem kell, hogy várj is meg, ne félj, újra visszajövök, de addig így gyakran így, így szerez egy kis örömöt nekem. Úgy tűnik, technikai szünet vár ránk. Nem biztos, hogy mindjárt meg fog. Lehet csak a várakozást nem bírja a készülék. A meleget biztos, hogy bírja. Tovább lépünk. Hát kérem szépen, nagy öröm ez számomra. Ami elindul, én azt a számot kezdem el énekelni. Kérem szépen. Remélem. Úgysem más műsorával érkeztünk ide, hanem a magunkéval. Nem. Jó.
addig meg hát esetleg... Mondj egy viccet, tele vagy egy rövidet. Mikor hozzád indulok, mindig izgatott vagyok, mindig valamit viszek, mindig valamit hiszek, ó, és mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Még egy kicsi alapot kérnék. Mikor nálad vagyok, izgatott vagyok, mindig téged akarlak, mindig téged vigyázlak, ó, és mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Ezt már magam sem tudom, hiszen visszahív egy régi szerelem. Meddig élhetek még én így, ezt már magam sem tudom. Mondj már valamit, és ha mit mondasz, elhiszem. Mikor tőled eljövök, így szomszédok között, mindig valamit hozom, mindig valamit lopom, ó, és mindig ott hagyom, egy darabot a szívemből. Önök jönnek, ez most egyszerű lesz. Na, na! Hiszen visszahív egy régi szerelem. Meddig élhetek még én így, ezt már magam sem tudom. Kérlek, mondj már valamit, és amit mondasz, elhiszem. Mikor tőled előtt, kis szomszédok között, mindig valamit hozok, mindig valamit lopok, ó, és mindig letörök egy darabot a színemből. Tetszett az éneklés önöknek? Hát épp csak kezes minden kedves mutatójával. Mikor hozzád indulok, mindig izgatott vagyok, mindig valamit viszek, mindig valamit hiszek, és mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Ó, én mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Ó, én mindig ott vagyok, egy darabot a szívemből. Nagyon szépen köszönöm.